Forba. Egyébként, akkor jövök fölfele, nagy gázon nem látszik ilyen mereveknek. Nem mi? Nem, csak amikor megállsz akkor. Nem? Ha megint mondják sportmotoron, hogy miért nem állva jöttök, tudod, szokták mondani. Itt Bobettával kijövök. Ja. Tekerés nélkül. Csak Simpson. Ki az a csávó, az a Teaman? Aki Ja, mondta, milyen Teaman. szar ez a hely? Teaman. Az a DRZ-s faszfej. Melyik a szőlő? Bazd meg, leállítottam. Egy gyökér vagy. Nem vetted az egészet, mi? Most az végét. Na majd most. Kocor, nem menekülsz. Hiszem, én itt vagyok. Én rád fókuszáltam ma, öcsém. Hát, basz. Kéne egy ilyen kocorsó, tudod? Játsszod le úgy az elejétbe, itt nem Még van 5 giga szabad helyem. Még van 5 giga szabad helyem. Szerintem kikap. Nem tudom. Kéne venni, mert valami orbitális hülyeség lesz, elhiszed? Mi? kocák a faszomat! Befingott? Nem! Kicsak. Na, elejét ilyen. Kocor, milyen hard endurós vagy? Hard endúros vagyok. Milyen hard endurós, hogy a csirkenyomon itt nem jössz. Nézd meg! Érted? Érted, bazd meg? Egy Husqvarnál sem emelik ki a KTM-es motorját. Érted, bazd meg? Adj neki! Á, bazd meg! Bulisd át a túloldal! Érted? És ilyen ember kapott jogosítványt motorra. Hallod, most bulisd át a túloldalra. Mit folyik a vízma? Tiszta vörös vagy, bár. Hát a picsádon folyik a víz. Jaj, bazd